Vaníliás kifli. A hozzávalók 16 dekagramm vaj, 7 dekagramm cukor, 10 dekagramm dió vagy 5 dekagramm kókuszreszelék, és 25 dekagramm liszt. Ezeket egy kis tejföllel kell összegyúrni, és alacsony hőfokon nagyon egyszerűen 10 perc alatt éppen csak megszárítani. Az ünnep azé, aki várja, fogalmaz Szabó T. Anna. S ki hogyan várja? Mi kerül az ünnepi asztalra? Mivel készülünk kívül-belül az ünnepre? Többek között ezekről is beszélgetünk a Juhász Ferenc Művelődési Központ ünnepváró podcastjében, Adventben. Köszöntöm a hallgatókat, és mai vendégemet, Szathai Dórát. Dóra frissen végzett pedagógus, a Biatorbágyi Czuczor Gergely Általános Iskola és Gimnázium magyar történelem szakos tanára. Az általános iskolában és a középiskolában is tanít. Tőzsgyökeres biai, nagypapája a helyi 1956-os események egyik résztvevője volt. Első kérdésem hozzád, hogy milyen karácsonyi sütemény receptet hoztál nekünk? Én is köszöntöm a hallgatókat, és köszönöm szépen a meghívást. Én eredetileg a dédnagymamámhoz kapcsolódó vaníliás kifli receptet hoztam, amit amíg még élt, ő készített karácsonykor, nekünk most pedig a nagymamámnak az egyik testvére szokta ezt elkészíteni. Nem csak karácsonykor fordul elő, hanem más egyéb családi ünnepeken is. Nekem gyerekkorom óta nagyon nagy kedvencem, és ezért hoztam ezt most el. Nagyon-nagyon egyszerű és könnyen elkészíthető kis recept. 16 dekagramm vaj kell hozzá, 7 deka cukor. Lehet készíteni dióval, ebből 10 dekagramm kell bele, vagy hogyha valaki nem szereti, allergiás rá, vagy csak jobban szereti a kókuszt, akkor kókuszreszeléket is lehet bele tenni, ebből fele annyi 5 dekagramm, illetve 25 dekagramm liszt. Hogy ez jól összeálljon és gyúrható legyen, ehhez kell egy kicsike tejfölt hozzátenni, utána pedig kinyújtani egy asztalon vagy vágódeszkán, és vagy egy holdacska, vagy nagymamám testvére egy kör alakú szaggató formával szokott belőle kis kifli vagy hold alakú formákat szaggatni. Ezeket tepsire teszi, és 10 perc alatt egy kicsit megsüti, megszárítja. Aztán a végén pedig bele kell forgatni vaníliás cukorba, és nagyon finom. És olyan kis karácsonyi hangulata is van ettől a holdacska formától, mi nagyon szeretjük. Szereted megenni, vagy elkészíteni is? Mindkettő. Elsősorban ugye az evés volt gyerekkoromban a tapasztalat, de ez volt az első sütemény, aminek a receptjét elkértem, és saját magam is elkészítettem, és vittem például a kollégiumba is a kollégiumi karácsonyi partikra az egyetem alatt, és ott is nagyon népszerű volt. Úgyhogy mind a kettőt elkészíteni is, és utána megenni. Valahogy más az íze, hogyha az ember maga készíti. Biztos. Említetted a kollégiumot, nem is olyan nagyon régen lehetett, hiszen te most végeztél. Pályakezdő pedagógus vagy, igazából ez az első éved. Tehát szeptember 1-én kezdtél el tanítani. Igen. Ez nem volt olyan nagyon régen. Biztosan emlékszel arra, hogy milyen volt az első napod? Hát nagyon eseménydús volt. Ugye két első napom is volt, az egyik, amikor csak a kollégákkal találkoztam még nyáron, mindenki nagyon kedves volt és nagy szeretettel fogadtak, a másik első nap pedig, amikor a gyerekekkel is találkozhattam, és az órákat elkezdhettem megtartani, megismerkedtem velük. Mindkettő nagyon fárasztó volt, de valahogy jó értelemben, tehát az a jó leső kimerültség volt a nap végén. Nagyon szokatlan volt, még a mai napig szoknom kell ezt a fajta pörgést, és hogy nagyon ott kell lennem fejben, de közben nagyon nagy élmény annyiféle emberrel találkozni, és valamit átadni nekik, és közben kapni is tőlük. Hol tanítasz? Melyik osztályban? Az 5., a 6., a 7. és a 9. osztályban, tehát a felső tagozatban és a gimnáziumban, a most induló gimnáziumban is. Az komoly, akkor a te diplomád, ez középiskolai tanári diploma. Igen. Lefelé tanítani, ez nem nehéz? Volt ilyen gyakorlatotok? Vagy ez mély víz? Nem volt az egyetemen előírva, az utolsó évben kellett egy teljes tanéven át egy iskolában tanítani, és ott is egy hasonló általános és gimnázium ott választottam, és ott is volt lehetőségem felső tagozatban tanítani. Úgyhogy mind a kettőről volt egy kis tapasztalatom, de hát teljesen más, hogyha az embernek szabad keze van benne.
Magyar történelem, ez két gyönyörű szak, de hatalmas és borzasztóan nehéz. És általában úgy szokott lenni. Egyébként is a két szakosoknál általában úgy szokott lenni, hogy mind a kettőt ugyanannyira nem szokták volt szeretni. Te hogy vagy? Magyar szakpárti vagy történelem szakpárti? Olyasmit kérdezhetek el, hogy esetleg az egyetemen az érdeklődésed olyan volt, de tanítani meg megfordult a dolog, mert elképzelhető akár ez is. Igen, valami hasonló történt, de nem az egyetemen, hanem már korábban. Általános iskolától kezdve készültem magyar tanárnak, és ugye a magyar állt hozzám közelebb a nyelvtan és az irodalom, és ezen belül is inkább a nyelvtan és egyetemen is a nyelvészet volt az, ami nekem jobban tetszett. Ez is ritkaság. Szinkron vagy a diakron? Tehát a történeti nyelvészet vagy a leíró nyelvészet? Minden. Igen? Az akkor még ritkább. Úgy, ahogy van, nagyon szerettem. Persze az irodalmat is, de valahogy közelebb álltak hozzám a nyelvtani dolgok. A történelem szeretete az csak gimnáziumban csatlakozott mindezekhez. Ugye a családom, erről szó is volt az előbb, hogy érintett az 56-os események kapcsán, és pont egy 56-os témájú órán a gimnáziumi történelem tanárom olyan nagy szenvedéllyel adta elő az eseményeket, hogy ott határoztam el, hogy akkor a másik szakom az történelem lesz. És nagyon furcsa, hogy bár a magyar áll hozzám közelebb, történelmet valahogy tanítani könnyebb. Talán mert ezt a korosztályt jobban is érdekli, ugye a fiúkat is könnyű belevonni a történelmi témákba. Nagyon jó tanítani a történelmet. Ezt mondtad is egyik ünnepségünkön, ahol találkoztunk egyik nemzeti ünnepünkön, hogy az 56-os eseményeket azt te a Völgyhíd TV által készített, nagyapádról készített videóval együtt tanítottad. Ezt a fajta nagyon helybe gyökerezést, illetve a pedagógiai módszert ezt te hozod, vagy direkt gondolkodol így, hogy valami különleges legyen, élményszerű legyen, vagy esetleg ezt szigorúan tanították nektek, hogy oda kell erre figyelni? Azt tanították, hogy a mai fiatalokat, ha lehet így fogalmazni, nagyon nehéz már lekötni, és hogy próbáljunk meg minél több változatos munkamódszerrel dolgozni, és én nagyon büszke vagyok erre a videóra, meg hát nagypapámra is, és gondoltam, ha már itt vagyunk helyben, akkor megpróbálom nekik az iskolai 56-os műsor napján. Ezt 6. és 7. osztályba is bevittem, és mindkét osztálynak megmutattam, és úgy érzem, hogy sikerült azt a hatást elérni, amiért talán ez a videó eredetileg elkészült, és nagyon jó volt látni az arcukon, hogy felismerik a helyszíneket, és tudják mondani, hogy igen, az én dédnagypapám is mesélte meg, na hát most a kóp, ez az üzlet, ez a kép ugyanaz, és felismerték, és ennek nagyon tudtak lelkesedni, illetve a történet az pedig nagyon meghatotta őket, és utána alig lehetett abba hagyni a beszélgetést, mindenkinek előjöttek a saját családi történetei, úgyhogy nagyon szerintem érdemes volt nekik megmutatni. Te az egyetemen is már foglalkozz, azért ez egy ilyen szélesebb látást feltételez, hogy így a helyi dolgokhoz is kötöd meg ahogy most beszélsz az órádról, de a saját egyetemi létezésedben volt valami különlegesség, vagy végigülted az órákat, megcsináltad a dolgozatot, és akkor célirányosan készültél, hogy te ott hagyod az egyetemet, kimész és tanítasz, vagy ott is volt valami, ami téged úgy megfogott, és esetleg pluszt adott. Nem feltétlen, akár tudományos munka, hogyha nyelvészetet említetted, akár külön passzió. Hát nyilván az ember, hogyha elkezd egy egyetemet, akkor azt valamilyen céllal teszi, hogy legyen utána egy végzettsége, de szerintem az nagyon sok mindentől megfosztja saját magát, aki előtt csak ez a cél lebeg, hogy én nekem ezt a vizsgát most teljesítenem kell legalább 2-esre, hogy a kezemben legyen a diploma. Az egyetem az nagyon, nagyon sokféle szempontból, és nagyon sok lehetőséget nyithat meg az ember előtt, akár hogyha a saját évfolyamtársai vagy korosztálya között építi a kapcsolatait, akár hogyha a tanárai felé nyitott, és megtanulhatja tőlük nem csak a tananyagot, hanem azokat a dolgokat, amiket ők megtapasztaltak, átéltek. Illetve a különféle programokon, hogyha részt vesz, és nem csak a szobájában tanul, az is rengeteg mindennel ismertetheti meg. Te hova jártál, melyik egyetemre? A Pázmány Péter Katolikus Egyetemen végeztem. És akkor ott volt élet, vagy van élet?
Igen, hát ugye nekünk belezavart a Covid miatti lezárások okozta elszigeteltség, de még az alatt is online tudtuk tartani a kapcsolatot, illetve különféle események is előfordultak, amiken ugyanúgy részt vehettünk. Színjátszó köre is van az egyetemnek? Vagy egyetemi színpada? Mert az még egy ilyen komoly felhajtóerő szokott lenni régen az egyetemeken. Igen, a Pázmánynak van egy már több mint 20 éve működő színjátszóköre, ami még a Pilis Csabai kampuszon indult, a Boldog Özséb színjátszókör, és ennek 2017 óta vagyok én is a tagja. Nagyon-nagyon összetartó és nagyon jó közösség. Az összefogó tanár úr, aki ezt megalapította, és azóta is összefogja, ő történész, és a történelem szakon oktat, úgyhogy a legtöbb tagunk az történelem szakos volt, de most már, hogy beköltözött az egyetem Pestre, megnyílt a többi szakon tanulók számára is, úgyhogy nagyon-nagyon változatos kínai szakos tagunk is van, meg nemzetközi, meg pszichológus, mindenfelől vagyunk, és ez arra is nagyon jó lehetőség, hogy ne csak a saját szaktársainkkal ismerkedhessünk össze, hanem egy még szélesebb képet kapjunk. És akkor te játszol? Igen, nagyon változatos darabokat dolgozunk fel. Az eredeti profilja a színkörnek a 18. századi iskoladrámáknak a felújítása, átdolgozása és színpadra állítása. Most nem is olyan régen, és ez is kapcsolódik a tanításhoz, mert hogy tanárszakosok is nagyon sokan vagyunk a színkörben. Ugye az iskoladrámák eredeti célja az volt, hogy a tanítómester a diákokkal ezen keresztül ismertesse meg a történelmi eseményeket, a népszokásokat, a különféle betlehemeseket, hasonlókat. Tehát tanító célzata volt. Igen, tanító célja volt, és ezt a gondolatot próbáljuk most felújítani, hogy az azóta történt történelmi eseményeket a mai kerettantervnek megfelelően színpadra vigyük. És egy ilyen darabunk már el is készült, ez a TSS-ítés témakörében mozog, egy családról szól, akik ugye a családfő egyszer már tagja volt a TS-nek, aztán kilépett, és hogy hogyan próbálják őt újra különféle eszközökkel, meggyőzéssel, veréssel, zsarolással, ilyen módokon újra visszahívni a TS-be, és hogy ez... Ezek tájoltatható darabok? Mert gyanítom, hogy a cucor esélyes rá, hogy megjelenik esetleg ez a darab itt. Igen, a tervek szerint visszük Jól gondolom? Az iskolákba. Igen, majd februárban a kommunista áldozatok emléknapján ide Biatorbágyra is ki fogjuk hozni a cucornak, illetve van egy olyan szándékunk, hogy a református iskolát is bevonjuk ebbe, és az ő 7. és 8. osztályosaikat is meghívjuk az előadásra. Ennek a korosztálynak készült az ő szintjükön, meséljük el a történetet. Te gyerekkorodban is színjátszottál, vagy verset mondtál, általános iskolába, középiskolába, ez közel volt hozzád, vagy az egyetem szippantod be ide? Színpadon sosem voltam, én nagyon-nagyon szégyellős voltam kisgyerekkoromban. Felső tagozatban volt az általános iskolánkban egy dráma szakkör, vagy színjátszókör, annak voltam tagja, de az sosem állt színpadra, az csak egy délutáni elfoglaltság volt, ahol különféle játékokat, dramatikus játékokat játszottunk. Ami ezt a szégyellősségemet kicsit visszafogta, az egyetemi közeg volt, úgyhogy én ott nyíltam ki, ha lehet így fogalmazni, és ebben a színjátszókör is nagyon sokat segített, úgyhogy én azóta mozgok színpadon. Ez nagyon jó, és akkor mindig van állandó rendezőtök, vagy ti magatok is rendeztek? Tehát ez egy ilyen műhely munka, vagy van egy rendező, és akkor ahhoz vannak színpadra lépő színészek, amatőr színészek? Állandó rendezőnk nincsen, visszatérő emberek vannak, akik különböző darabjainkat, Betlehemest, Passió-játékot magukra vesznek. Ezt a TS drámát, ahogy nevezni szoktuk, például egy most végzős hallgató rendezte, úgyhogy számunkra is teljesen nyitott, hogy megírjuk, megrendezzük, és színpadra vigyük. Ez egy közös munka, és mindenkinek van lehetősége, hogy abban kibontakozhasson, amiben ő a legjobb. Már előre kíváncsi vagyok a Cucor ünnepi műsoraira, mert ezt is gyanítom, hogy biztos részed lesz benned, gondolom én, az iskolában. Adventben vagyunk, adventről és karácsonyról kezdtünk el beszélni így a sütemény kapcsán. Gyerekkori karácsonyaidból mire emlékszel legszívesebben? Hát talán a család különféle tagjainak a meglátogatása. Nálunk a karácsony az kicsit körút vagy turnészerű volt, illetve mai napig is kisebb-nagyobb változtatásokkal ezt tartjuk.
tulajdonképpen beosztottuk a karácsonynak a napjait, hogy mikor melyik családtagot látogatjuk meg, és nálunk nem 24-én este jött az angyalka, hanem már 24-én reggel, úgyhogy nekem ez egy nagyon-nagyon jó gyerekkori élményem, hogy már reggel még pizsamában kiugrottunk, van egy 6 évvel fiatalabb öcsém, kiugrottunk az ágyból, szaladtunk le a földszintre, és már ott volt a feldíszített karácsonyfa az ajándékokkal, úgyhogy egy ilyen reggeli ajándékbontásunk volt. Aztán együtt eltöltöttük a napot, karácsonyi filmet néztünk, készülöttünk, és hasonlók. Aztán szenteste délutánján általában elmentünk egy istentiszteletre, vagy Budapesten, vagy itt Biatorbágyon, és este pedig a dédnagymamámat, illetve miután dédnagymamám meghalt, a nagymamámnak a testvéreit látogattuk meg. Ott volt egy nagy családi karácsonyi vacsora, ahol ez az említett vaníliás kifli is mindig az asztalra került. Aztán 25-én az anyukám családja került sorra, másik oldali nagyszüleimet látogattuk, és 26-án pedig újra apukám családjánál tartottunk János napot, mert hogy nálunk a családban minden férfi János nevet visel, a testvéremmel bezárólag, aki a 10. ezen a néven. Ó! Úgyhogy ez pedig egy ez nagy is névnap. ritka hagyomány egyébként ma már. Igen, és az egésznek olyan jó hangulata volt. Úgyhogy erre emlékszem legszívesebben. Meg hát amikor nagy ritkán esett a hó, akkor az még egy külön. Tehát Biatorbágyon születtél, de igen. Ha jól tudom, akkor te utána elköltöztetek valamikor Biatorbágyról, nem? Tehát volt neked egy ilyen időszak, és akkor most visszatértél. Miért? Hát először én költöztem el Biatorbágyról, amikor 18 évesen egyetemre kerültem, akkor én elmentem Pilis Csabára kollégiumba. A szüleim utána költöztek el innen. Hát én elsősorban a cucorban megkapott állásom miatt költöztem ide-vissza. Nem terveztem úgy, hogy visszajövök Biatorbágyra. Az élet hozta, így teljesen véletlenül talált meg engem ez az állásajánlat. Nem is én kerestem. Igen, valaki hívott tégedet, vagy elét tolta, hogy itt van hát egyszerre, szinte 2 nap különbséggel 2 helyről is megtalált ez az állás. Az egyik egy cserkész ismerősömön keresztül, mert a cucorban is sok a cserkész a tanári karban, és egy cserkész levelező listán keringett ez az állás, és ez a barátnőm betette egy Facebook csoportunkba, hogy érdekel-e valakit. Akkor úgy voltam vele, hogy hát most még ráérünk, ez márciusban volt, tavaly márciusban még bőven ráértünk, diploma még sehol, és 2 nappal később egy jó barátom is írt nekem üzenetben, hogy őt megkeresték, hogy tudná-e vállalni ezt az állást, de nem tudja, és engem érdekel-e. És akkor már úgy voltam vele, hogy ha ennyien szeretnék, hogy ide menjek tanítani, hát próbáljuk meg. És megpróbáltam, elmentem az interjúra, és hát megtettem nekik, úgyhogy most itt vagyok. Cserkészetet említetted. Akkor te cserkész voltál, vagy tám még vagy is? Nem, én nem voltam soha cserkész. Csak a kapcsolatrendszeredben vannak cserkészek. Ugye az egyetemi kapcsolatok. Értem. Szívesen lettem volna, csak valahogy sosem csatlakoztam ehhez. A gyerekkori karácsonyodról meséltél, hogyha ebből valamit kiemelnél majd a te családodra, tehát amikor mondjuk férjed, gyerekeid lesznek, hogy amit úgy igazán tovább vinnél. Van olyan, a süteménybe biztos vagyok, mert hogy azt most mondtad, de hogy esetleg más mozzanat is. Akár a nagy családból. Hát van egy hagyomány, ami nem annyira nagy család. Ez már azután kezdődött, hogy a nagymamám meghalt, ő sajnos pont karácsonykor, az anyukámnak az édesanyja karácsonykor hunyt el, és utána, hogy a nagypapám ne legyen egyedül, kialakult egy olyan hagyomány, hogy én 24-én délelőtt mindig fölmentem, és mai napig mindig fölmegyek hozzá karácsonyfát díszíteni. Aztán, ahogy a testvérem idősebb lett, ő is csatlakozott hozzánk, úgyhogy ez és nekem személy szerint ez a kedvenc karácsonyi hagyományom, hogy mi 3-an összegyűlünk nagypapámnál, és együtt feldíszítjük a karácsonyfát, zenét hallgatunk közben, meg történeteket mesélünk egymásnak, aztán egyet ebédelünk közösen. És ezt szeretném. Hát amíg ő él, remélem, hogy jó sokáig ezt mindenképpen szeretném megőrizni. És ezt a közös fadíszítést, majd hogyha nekünk lesznek gyerekeink, akkor valahogy ebben a hangulatban szeretném tovább. Hogy ne csak az legyen, hogy karácsonykor mindenki feszült, meg jaj, legyen már készen a fa, meg ne ide tedd az égősort, hanem oda, hanem hogy tényleg egy igazi karácsonyi hangulatú közös együttlét legyen. Neked személy szerint ma 2023-ban Szathai Dóri számára
mit jelent a karácsony? Hogy fogalmaznád meg? Vagy mit jelent az advent? Vagy akár mindkettő? Talán kicsit közhelyes, de nekem a kedvenc ünnepem a karácsony, és nagyon fiatal koromtól kezdve, hogyha lehet kicsit humorosan megfogalmazni, én azt szoktam mondani, hogy olyan vagyok, mint a plázák, tehát már október eleje óta a karácsonyi hangulatban égek, és nagyon szeretem a fényeket, azt, hogy az emberek egy kicsit nagyon kettős, mert egyszerre pörögnek fel és lassulnak le egy kicsit. És nagyon érdekes figyelni őket, hogy hogyan alakít át akár kapcsolatokat, akár az ember saját magához való viszonyát az, hogy egy ünnep közeledik, és ez nem csak egy saját személyes ünnep, mint mondjuk egy születésnap, bár a karácsony is egy születésnap, de mégis mindenki, és ez nem feltétlenül negatív, hogy ennyire rá telepedett ez a díszítsük fel, és akkor karácsonyfák minden téren, mert tényleg vallástól, meg beállítódástól függetlenül mindenki érzi ezt a karácsonyi hangulatot, és hát életérzést, ahogy manapság megszokás fogalmazni. És valahogy ezt szeretem figyelni, ahogy ez a folyamat lassan elindul, és akkor persze nyilván rájön erre ez az adventi várakozás is, most, hogy újra egy vallásos, egy katolikus iskolában vagyok, ez még inkább érződik. Ugye ezzel a kettősséggel tudnám leginkább kifejezni, hogy felgyorsulnak az események, de az emberek valahogy lelassulnak, és talán kicsit jobban figyelnek egymásra. És hogyha még a hó is esne, akkor aztán minden tényleg tökéletes lenne. Advent a várakozás megszentelése, ugye Pilinszky így fogalmaz, és tulajdonképpen a fényekkel, meg amit mondtál, felgyorsul, de lelassullal is valahol. Ha belülről így működik az ember, akkor megteheti, és akkor ez tud működni valójában. Mi is úgy kezdtük az idézetet, hogy az ünnep azé, aki várja. Én köszönöm neked, hogy segítettél a mi várakozásunkban, segítettél a hallgatóknak, és megosztottad velünk a gondolataidat, és áldott, békés adventet és ünnepeket kívánok neked is, és a hallgatóknak is. Köszönöm, hogy velünk voltál. Én is köszönöm, hogy itt lehettem, és én is hasonlókat, békés boldog ünnepeket kívánok mindenkinek.